perceken belül kezdődik a Dominó BHSF Ferencváros vízilabda bajnoki mérkőzés az előrehozott 10. fordulóval, és hogy önök is hallhatják, a szurkolók már bemelegedtek, de hogy vajon a játékosok bemelegedtek-e, az rövidesen kiderül. Lássuk a csapatok összeállítását. A szó kommentátoráltásban Fülöp László és Gyarmati Dezsőé. Köszönjük szépen, Zsuzsa, és egyben köszöntjük a kedves nézőket is dr. Gyarmati Dezsővel, állandó szakkommentátorunkkal. A múlt héten ugye a Vasas igencsak megszorította a Ferencváros, noha a Vasas jócskán esélyese volt annak a találkozónak. Képes lehet-e a Ferencváros ugyanerre a teljesítményre a Dominó ellen? Egyértelműen a 3 esélyes mérkőzésé vált a Vasas FTC meglepetésre. Nagyon jól játszott az FTC. Én nem gondolom, hogy annyira meg fogja tudni szorítani az FTC a Honvédet, mint ahogy a Vasast megszorította. Én úgy vélem, hogy azért a Honvéd egységesebb. Noha a Vasasban is hasonló játékerő van, de egységesebb csapat, jobbak a sorai, és egy ilyen minimum 2-3 gólos Honvéd győzelmet várok. A bravúr persze benne van az FTC-ben, a bravúr lehetősége. Gyorsan fussuk át akkor a két csapat összeállítását, hiszen rögvest ráúszással kezdődik a találkozó, tehát Pelle Balázs véd a Dominó együttesében, aztán Gombos Gábor, Jéger Gábor, Berecki Miklós, Szívós Márton, 6-ossal Bárány Attila, 7-essel Kis Gergely, 8-assal Offner Dániel, 9-essel dr. Molnár Tamás, 10-essel Takács Attila, 11-essel Biros Péter, Sugár Sándor, 12-essel Tóth Imre és Kovács Zoltán, 14-essel a vezetőedző Kovács István, ami pedig a Ferencváros összeállítását illeti, 1-essel Alexander Sostárt, aki ugye hazahívtak erre a mérkőzésre is, Katonás, 2-essel, 3-assal Léman, 4-essel Nyéki Balázs, 5-össel Takács Attila, 6-ossal Babai Árpád, 7-essel Paján Viktor, 8-essel Fábián Gergely, 9-essel Tóth László, 10-essel Horváth Mihály, 11-essel Tiba Péter, 12-essel Fogel Zsolt, 13-assal Hosnyánszky Norbert, 14-essel Bíró Ákos, itt Gyöngyösi András a csapat vezetőedzője, a találkozót pedig Németh Attila és Pos László vezetik majd, és ebben a pillanatban tehát a ráúszással kezdetét veszi a Dominó Ferencváros mérkőzés. Fehér sapkában a hazai együttes, a Dominó gárdája, Biros Péter próbálja elhozni a labdát, és Biros Péter el is hozta, elég érdekes irányba úszott el Katonás Gergely. Elérte volna a labdát közötted. Tehát az első támadást a Dominó együttese vezeti, Biros játszotta tovább a labdát, aztán Tóthot tüntetik el, szabaddobás tehát a Dominó javára. 16 másodperc támadóidő van hátra, Sugár végzi most el a szabaddobást, egészen kimegy szorosra a Ferencváros, tehát eléggé távol próbálják tartani az átlövő embereket a Dominó együtteséből, a Ferencváros kapujától. Egy bejátszás középre, ez így gólhelyzet, Molnár Tamás ejt, és a kapufáról jön vissza a labda, pedig már elsüllyedt valósággal Alexander Sostár. 100%-os helyzet volt, okos gól lett volna, látványos, szép gól, de végül is a kapufa mentett Sostár helyett. Nézzük a Ferencváros támadását. Katonás. Takácsnál van a labda. Tóth zavarja és nyomja kijebb, sőt le is a víz alá, tehát szabaddobás a Ferencváros javára. Vészesen múlik a támadóidő, hiszen már csak 7 másodperc van hátra a támadásból. Hosnyánszky játsza középre a labdát, és kiállítás 4 másodperccel a támadóidő lejárta előtt. Emberforban tehát a Ferencváros együttese. Gombost küldték ki egyébként a medencéből a játékvezetők, Nyéki lent a jobb oldalon, aztán Katonás kapja meg a labdát, most már Léman kezében van, Léman lóbál, Katonás kapja, Katonás még tovább Hosnyánszkynak, megint csak Nyéki Balázs, Hosnyánszky, Katonás, és remekül Pelle, pedig megcsinálták azt a variációt, hogy Léman beúszott középre, ráadásul ezzel a mozdulattal alaposan megzavarta az embereket és a kapust is, annyira nem, hogy ne tudjon védeni természetesen Pelle. Itt közben Biros kap egy szabad dobást. Másfél perc telt el az első negyedből, 0-0-ás mérkőzés állás egyenlőre, egy emberfort a Ferencváros kihasználatlanul hagyott. Tóth Imre. 16 másodperc a támadásból még. Tóth játszotta hátra. Kis Gergely kapott szabad dobást most. Kis megint csak bejátsza
középre a labdát a center pozícióban lévő Molnár Tamásnak, akit most könnyedén szerelnek, vagy legalábbis szabályosan, azt nem mondanám, hogy annyira könnyedén, de lényeg az, hogy tisztán elhozta a Ferencváros a labdát. Nyéki Balázs. Egyelőre nincsen gól, pedig több mint 2 perc eltelt most már a mérkőzés első negyedéből. Kicsit közelebb úszik Horváth a kapuhoz, aztán hátra játsz a Lehmannnak, visszafelé kellett pöckölni, hogy biztosan meglegyen neki. Nyéki Balázs fönn egy kéz a magasban, sugárkeze, mégis előtte Gyéki a labdát, Pelle védett. Kis. Az utolsó pillanatban Nyéki még bele tudott bökni a labdába, így aztán Biros nem tudta kézbe kapni a labdát. Biros játszotta hátra Takácsnak, szabad dobása Dominó együttese javára. A támadásból még 11 másodperc van hátra. Tóth Imre center pozícióban, Molnár gólhelyzetben, és kiállítást, ezt mutatja a játékvezető. Katonás hagyja majd el most a medencét, tehát emberforban először a mérkőzésen a Dominó együttese. Nézzük, mennyi ideig tart mindez. Hát eddig tartott, de nem lett belőle gól, mert a lövést, amelyet közvetlen közelről Takács küldött kapura, megint Sostár helyett a kapuka hárította. Védés volt. Ilyen nézzük végig. Katonás úszik meg a jobb oldalon. Aztán Takács. Hosnyánszky. Ami biztos, hogy mindkét oldalon volt egy emberforros szituáció, de mindkét oldalon kimaradt, és aztán Hosnyánszky lövésébe blokkolnak bele a Dominó játékosai. Egyelőre hiba hátán, 3,5 perc telt el, tehát pontosan az első negyed végén járunk, mármint annak a felének a végén. Biros lövések a pattanki oldalra. Közben Molnár Tamásnál kell a sapkát igazítani, ezért aztán a játékvezető ki is kéri a labdát. Tóthnál is. És Tóth is megkapja a sapkáját. Tehát egyelőre 0-0-ás mérkőzés állás. Hát nagy zicsereket hagyott ki a Dominó együttese. Gól változatlanul nincs a mérkőzésen. Nem tudom, Gyarmati Dezső szerint a védelmeket dicséri ez, vagy pedig inkább elsősorban annak azzal magyarázható, hogy elkapkodják a lehetőségeket, kihagyják az ittszereket a csapatok. Hát a kiállítások mindenképpen jogosak voltak. Az Emberford, ugye hát egy-egy volt Emberford, nem használták ki. Ahogy látom, a Sostár jól véd, mert volt 2 kiállítás, igen. Molnárt nem tudják tartani, úgy látszik. Takács Attilát állították ki, és itt van az első gól, a szerzője Kisgergő, nem sokáig vacakoltak vele, rögtön a szabaddobás elvégzése után Kisgergő megkapta a labdát, és az ő góljával végül is nagy nehezen, de megszerzi a vezetést a Dominó együttese. Itt kapja a labdát Kisgergő, pontosan kézre jön, igazít még rajta egyet, aztán a hosszú oldalra bevágja, a hosszú sarokba. A második emberforját tehát most már kihasználja a Dominó. 3 perc, 5 másodperc van hátra az első negyedből. Csere a Dominónál. Molnár Tamás hagyta el többek között a medencét, őt hívta le Kovács István. Katonás. Hosnyánszky. Nyékire nagyon ügyelnek. Katonás. Mégis megjátszotta Nyékit, igaz, hogy el is rántott abban a pillanatban onnan Bárány Attila. 17 másodperc támadó idő még. Lehmann bejátsz a center pozícióba, Tóth kijátszotta onnan. Ezzel nagyon megy az idő, hiszen utána kellett még úszni a Hosnyánszkynak, már csak 5 másodperc lőj, kiabálják a padról. Lehmann lőne is, de aztán végül inkább eldobja jó messzire a labdát. Vissza tudjon úszni mindenki. Nem lett lövés tehát a 35 másodperc eltelte előtt. Gombos hátra. Tóth játszott a középre, újabb kiállítás. Jogos. A harmadik emberforját kapja a Dominó együttese.
Ezúttal Paján Viktort állították ki a játékvezetők. Kis, Gombos, Kis, Tóté a labda, Tóth kacsáztatja meg, a vízen nem ért hozzá senki, úgy ment kapu fölé. 3-ból 1 az emberforró kihasználása. A Honvédnál legalábbis, 1-ből semmi a Ferencvárosnál. Nyéki. Egy kicsit álmosnak tűnik a mérkőzés, szóval nincsen igazán harc, ilyen lassú folydogál a meccs. Bosnyánszki. Lehmann lövi el, ehhez sem ért hozzá senki. 1 perc 50 másodperc van hátra az első negyedből, továbbra is azzal az 1 szál Kisgergő góllal vezet a Dominó együttese 1-0 arányban. Gyöngyösi András nem éppen elégedettség árulkodik az arcáról most. Gombosé a labda, közelebb úszik, átküldi a labdát a túloldalra, remek szerelés volt Nyéki, nagyszerűen. Sostár vár ki az indítással. Aztán most egy hosszan előretett labda, Katonás úszik meg, ez Zicser üldözi őt, Gombos, Katonás most kiemelkedik, és be a rövid oldalon. Pelle keze alatt, hóna alatt a kapuba 1-1. Az első akciógól a mérkőzésen. Sostár nagyon jól látta meg, hogy van megúszó ember Katonás személyében, és nagyon okosan lőtt el Katonás a labdát. Egyenlített tehát a Ferencváros. 1 perc 17 másodperc van hátra az első negyedből. A gólszerzőt látjuk a képen, Katonás Gergelyt. Itt pedig ismételten Gyöngyösi Andrást, aki cserél természetesen a Ferencvárosnál. Takács Attila, Kisgergő. Centerben bent, középen most Bárány, az ő embere Fogel Zsolt. Szabaddobás kapott közben Tóth. Aztán eltüntetik villámgyorsan Kisgergőt is. Szépen kézről kézre jár a labda, de abban a pillanatban Nyéki Balázs, amikor tenné tovább, Biros lefaltolja őt. Gombos. Ez is szabad dobás, 15 másodperc még a támadó időből. Takács is eltűnik a víz alatt. Takács most bejátszaná centerben, nagyon rossz bejátszás volt. Fradi most nagyon jó zónázott, a bemozgások nagyon jók voltak. Hát egyelőre egyértelmű, hogy egál a meccs. Már az nem az eredményben, hanem a játék képe kiegyensúlyozott. Tiba várt egy picikét ki, Katonás, Tiba. Lehmann centerezik most. Tiba. Katonás be Lehmannnak. Szabálytalan volt, áthúzta magát Takács Lehmannon. 2 másodperc támadóidő még, egy csavar, tehát ez maximum kapu irányába ment Fogel Zsolt részéről, megpróbálta, hiszen más lehetősége már nem volt. 14 másodperc van hátra ebből a negyedből, az első negyedből. Kisgergő. Takács Attila volt szabálytalan. Már csak 5 másodperc, lőni kell, és ott van a lövés, Sostár parádésan védte Takács Attila próbálkozását, ez pedig már Dudaszó után történik, ez a kísérlet. Kedves nézők, tehát 7 percnyi játék után a találkozó állása 1-1, a szó Németh Balázsé. Dr. Konrád Ferenc van mellettem. Először elemezzük ezt a mérkőzést, aztán majd átúszunk nemzetközi vizekre, hogy ez a két csapat mire lehet képes ott. Az első negyed után mi az ön szakmai véleménye? Eddigi nekem meglepetés a Fradinak a aránylag jó játéka, mert a többi ellenfelét eddig a Honvéd lényegesen nagyobb különbséggel előzte meg az első negyedben, és több fort szerzett. Remélem, hogy meglepetés is lehet ezen a mérkőzésen. Most már sorozatban mindenkit meglep, minket is, a szakembereket is ez a Ferencváros. Lehet, hogy tényleg egy jó csapat lesz, és 3 esélyes lesz a bajnokság? Hát reméljük, hogy 3 esélyes lesz, mert minél több csapat pályázik a bajnoki címre, annál jobb egy bajnokság. Nem ártan, hogyha 4 vagy 5 csapat is lenne, többek között vidéki csapat is, aki pályázhatna. Sajnos úgy néz ki, hogy egyelőre csak ez a 3, esetleg a Fradival együtt, igen, ez a 3 lesz, aki esélyes a bajnokság megnyerésére. Foglalkozunk egy picit a nemzetközi kupákkal, annál is inkább, mert jövő héten majd a Honvéd-Nápoly rangadót közvetítjük innét a Kőér utcából. A LEN közleménye szerint a Honvéd Dominó, tehát a magyar bajnokcsapat Európa egyik legerősebb csapata. Így gondolja ön is?
Hát így van valóban, mert hogyha a játékos állományt megnézzük, akkor nem hogy a egyik legerősebb, hanem szerintem a legerősebb csapat, mert ennyi világ, vagy illetve olimpiai és Európa bajnok egyetlen egy csapatban nincs az európai élcsapatok közül, úgyhogy én nagyon remélem, hogy ahogy mi annak idején az OSC-vel, ők is meg fogják tudni nyerni a Becket is, meg a szuperkupát is. Hát így legyen, köszönöm szépen, mi is szurkolunk a magyar csapatoknak, most pedig következik a második negyed. Hát azt hiszem, hogy egyértelműen meglepetés szolgáltatott a Ferencváros az első negyedben. Egyértelmű, és amit hozzá szeretnék fűzni, és a végén megismételni, ugye sokan megkérdőjelezték a FTC-nek a vásárlását a Sostár ügyében. Na most, amit az első negyedben a Sostár produkált, az egyértelműen az FTC döntését igazolja, de várjuk meg a mérkőzés végét, mert háromnegyed még hátra van. Úgyhogy ebben a negyedben a Sostár kiválót produkált. Szívos Mártonnak sikerült elhozni a Dominó részéről a labdát, tehát másodszor is a ráúszásnál a Honvéd szerezte meg. Berecki. Molnárnak be középre, nagyon rossz bejátszás volt. Könnyedén el lehetett onnan halászni Takács Attilának a labdát, és most már Sostár vár ki, és nézi, hogy vajon van-e megint megúszó ember, mint ahogy volt Katonás góljánál. Tiba. Biros szabálytalankodik. Közben kiállít a játékvezető, méghozzá Kis Gergőt fogják kiállítani, tehát ez azt jelenti, Sugár Sándor nem is kis, tehát ez azt jelenti, hogy emberforban a Ferencváros együttese. Második alkalommal egyébként a mérkőzésen. Az elsőt nem használta ki Gyöngyösi csapata. 3-ból 1 az emberfor kihasználása a Dominónak. És most már akkor folytatódhat a játék, tehát Hosnyánszky végezte el a szabaddobást. Tiba, Hosnyánszky összjáték, Katonás le egészen a sarokba, Léman, Katonás tovább viszi még Tiba, Hosnyánszky, Katonás, Tiba kapta meg, Léman, ott van Molnár, ennek ellenére ellövi a labdát. Két ütemet kivárt, és aztán harmadszorra, vagy harmadik lóbára ellőtte Léman a labdát. 2-1 arányban a Ferencváros vezet, mint hogyha nem lenne felpörögve a Dominó. Mondtam, igen, én is. De hát az FTC pedig jól alkalmazkodik a Dominó játékához. Szóval ez még messze van a vége, de egyelőre az eredmény reális. Hirtelenjébe eszembe jut a Dominó BVSC elleni mérkőzés a Szőnyi úton, ahol az első negyedben, jól emlékszem, akkor a BVSC 3-1 arányban vezetett. Közben nézzük, mert gólhelyzet van, és Molnár be is dobja a labdát. Kiverekedte valósággal, nem tudták megakadályozni abba, hogy kapura forduljon. 2-2, tehát ott is a BVSC nagyon jól tartotta magát, aztán az első negyed után úgy magához tért a Dominó, és onnantól kezdve végül is simán hozta a mérkőzést. Itt van még egyszer. Ketten is megpróbálták megakadályozni Molnár Tamást a gólszerzésben, de hát nem sikerült. Katonás. Léman. Be centerbe. Óriási vízibirkózás. A kapu előtt is 4 méteres ítél a játékvezető. Igen, beforgatta, és abban az esetben 4 méteres kell adni, de nem mindig adják meg. Berecki ellen fújták be egyébként a 4-est. Tehát újra átveheti a Ferencváros együttese a vezetést, Katonás fogja majd elvégezni a büntetőt. 2-2, másfél perc telt el a második negyedből, Katonás és Pelle csatája. Katonás győzelmével 3-2 a Ferencvárosnak. És egyben Katonás ezzel a második gólját szerzi a mérkőzésen. Az elsőt ugye akcióból, megúszás után, most pedig 4 méteresből. Molnár Tamás
már is úszik becenterezni. Sugár. Gombosé a labda. Lehmann volt szabálytalan, Gombos kapott szabad dobást. Berecki. És kiállítja a játékvezető Bereckit. Hát ez elég komoly fegyelmezetlenség volt, hiszen ő dobhatott volna szabadot, ezzel szemben majd az ismétlésnél talán láthatjuk, hogy mit csinált Dóttal. Kirúgott, de nem tudatos volt, egy lábtempó is eltalálta az arcát. Szóval mondjuk mutatja? Nem, de ami biztos, hogy kiállítás, tehát az biztos, igen. És ki lehet ezért állítani. Katonás. De nem volt tudatos. Nyéki, Bosnyánszki. Lehmann kapta a labdát, 2 góllal is megugorhat most a Ferencváros. Nyéki, visszajöhet a kiállított ember, nem ért hozzá senki, így aztán jöhet előre a dominó. Ez most nagy lehetőség volt pedig igen. A Ferencváros előtt, hiszen 2 góllal elmehetett volna Gyöngyösi csapata. Fontos passz Bellétől Gombosnak. A Gombos előtt ott a lehetőség, ott a terület. És közben a játékvezető valamit észlel, középen kiállítása Ferencváros együttesében, emberforban, így aztán a Honvéd csapata. Gombos kezében van a labda. Nyékit állították ki egyébként. Piros játsza tovább a labdát, és húzásra be nagyon szép gól volt. Gyönyörűen kidolgozott, abszolút begyakorolt figurája ez az emberforró kihasználásának, amit most láttunk. Takács Attila volt a gólszerző, és ezzel 3-3. Gombos bejátsza a labdát, és Takács Attila egyből be a kapu közepébe. Négy perc, 30 másodperc van hátra a második negyedből. Igen, hát ez 2 gól, vagy 2 góllal vezetünk, vagy egál, nagy differencia. Itten az FTC elkapott az emberforját. Ez egy nagy lehetőség volt nekik a szoros eredményre. Lehmann. Kiállítás, most egymás után szórják ki a medencéből a játékosokat. Nyéki, aztán egészen lent ott a köteleknél Tiba kapta meg a labdát, Nyéki megint, Katonás. Lehmann lövi el egyből, óriási bravúr. Lehmann az visszapattan a labda, szabaddobást kap. És Lehmann ellőheti, megint nem, bejátsza inkább, remekül. Tóth László megpróbálkozott vele, hát valahogy megmentette a kapuját Pelle és az egész Honvéd védelem, tehát marad a 3-3-as mérkőzés állás. Igen, most fölpörgött a meccs, nagyon szép védés volt. Itt is kiállítás, ezúttal Katonás. A második hibája volt Katonásnak. Gombos átveheti a dominó a vezetést, Piros minden erejét beleadva, sarokdobás. Lehetett látni, hogy megkapja a labdát, kiemelkedett a medencéből, hogy ezt kapura fogja lőni. Piros megint megpróbálkozik a kapufáról, kipattan, Sugár teszi tovább a labdát. Most a lövés, és megvan Szívós a gólszerző. 4-3 ezzel a dominó javára. Szép gól volt. Szívós. Szépen lettek. 3 perc 18 másodperc van hátra a második negyedből. Igen, hát ez tulajdonképpen a vezetést az FTC adta ki a kezéből. Időnként 2 góllal is vezethetett volna. Nem tudták beértékesíteni az emberforrókat, ugyanakkor a másik oldalról igen, és átment Honvéd vezetésbe most már a mérkőzés állása. Hát igen, hogy aztán egy sorsdöntő momentumnak bizonyul ez, majd csak a mérkőzés végén derül ki, de minden esetre óriási szansz volt ez a Ferencváros előtt. 3 perc még a negyedből, 4-3 tehát a dominó javára. Na most be kell tenni a centerbe, hát nem veszik észre. Bosnyánszki lóvál 2-3-szor, negyedszer ellövés, aztán Pelle véd. Pedig Tóth előtt ott volt a területbe, lehetett volna tenni, megint kiállítás. Igen, ez... És időt kér most
Kovács István, Tiba Pétert állították ki egyébként. Kovács kikéri, tehát az idejét 4-3-as dominó vezetés. És jó kért időt a Kovács, mert ha most belövik ezt az emberfort, 2 góllal mennek el. És azért már az egy stabil eredmény a mérkőzés közepén. Hát amennyire nem volt pergős az első 7 perc, annyira peregnek az események. Igaz, hogy ez elsősorban itt kiállításokban igen, mutatkozik meg. Hát kíváncsi vagyok, 4-3, tehát a dominó javára, ha ezt kihasználja a dominó együttese, onnan nagyon-nagyon nehéz helyzetben van az amúgy is esélytelenednek tartott Ferencváros, mert addig, amíg ment a csapatnak, addig szinte egymást generálták a lehetőségek, a gólok. Ez egyértelműen így van, hogy ha belövik, akkor nehéz már a felállás az esélyesekkel szemben. Sugár. Nem ezúttal lent Kis Gergő volt most a jobb oldalon, nem Gombos. Hát a túloldalra Kis. Ki fogja vajon ellőni? Biros. 3 kéz is volt előtte, ő nem merte elvállalni. Szívos lövését pedig leblokkolják, tehát sarokdobás következik. Már nincs sok az előtt. Sugár visszakapja Kis. És ez is remek blokk volt. Újabb sarokdobás. De már kiegészültek a csapatok. Már az FTC kiegészült, szóval nincs már emberfor. Tehát ezt ki tudták védekezni. Biros. 2 perc 20 másodperc van hátra a negyedből. Sugár. Biros kap szabaddobást. Még 25 másodperc támadóidő. Sugár. Ez egy kicsit azért Sastár is elnézte. Tán nem számítottak arra, hogy Sugár előbb, hiszen a támadó időből még jócskán volt hátra. Tehát váratlanul, nagyon szépen megcélozva a bal sarkot, és aztán keze mellett be a labda a kapuba. 2 gólos a dominó vezetése, és akcióból szerezte ezt a gólt a dominó, nem pedig emberforból. Ezért lett külön dühítő ez a Ferencváros számára, hiszen az ember hátrányt az kivédekezte. Katonás. Utolsó 2 percen belül a második negyedben. Nyéki. Katonás. Lehmann kapta meg a labdát. Nyéki megint. Katonás. Még 9 másodperc, el kellett lőni a labdát. Jó volt a blokk, a kipattanó labdával pedig most már Sugár kezdhet valamit. Akár megúszhat vele itt a jobb oldalon. Passzolni nem nagyon lehet, hiszen középen nincs megúszó játékos, ezért aztán Sugár maga vezeti fel a labdát. Biros kapta meg, Biros szépen kitartotta a vízből a labdát. Aztán Takács Attilánál van, Kis Gergő. Nagyon jól veszi észre, hogy van üresben lévő játékos bent középen, a játékvezető kivár, és nem fúj semmit. Szívós szerelték. Szép akció volt a Szívós részéről. Ítéletet érdemelt volna. És ráadásul Szívós most leragadt az ellenfél kapuja előtt, tehát forban van a Ferencváros támadásban. Diba. Nyéki kapja a labdát. Elrontották. Hát ez eléggé. Elrontották, igen. Visszaúszott ugyanis Katonás Szívósra, ahelyett, hogy ott maradt volna az ellenfél kapuja előtt. Ráadásul még egy rossz lövéssel is zárul. Közben meg Szívós már úszott vissza, tehát nem maradt ott Sastár kapuja előtt. Szívós. Sugár. Takács. Centerbe be, és Katonás kezéről vágódik le a labda, de lehet lőni, nem lőtte. Elsőre Sugár megint bejátszott center pozícióba mellé. Bárány lőtte kapu mellé a labdát. Marad az 5-3, és 15 másodperc van hátra még a második negyedből. Egy gyors támadás vezetésre még, tehát Imodon van idő. Nyéki gyorsan lefaltolják.
Már csak 6 másodperc, lőnie kell Katonásnak, ejt inkább Pelle, lehalásza a labdát, ami a léc alá tartott. És ebben a pillanatban, kedves nézők, véget állt a második negyednek, kétszer 7 percnyi játék után a Dominó 5-3 arányban vezet a Ferencváros ellen. Hát a Dominó együttesében testvériesen megosztoznak a gólokon. 5-en, a Ferencvárosnál Katonás kétszer volt eredményes, Lehmann egyszer, így 5-3 a harmadik negyed előtt, és hát figyelembe véve most főleg az elmúlt negyedet, az elmúlt 7 percet, jelenlegi helyzetben, a jelenlegi lélektani állapotban is természetesen nem csak eredményre gondolok, képes lehet-e a Ferencváros ezt a 2 gólt feldolgozni? Itt visszatérnék tényleg az elmúlt negyedre. Itt egy alapvető dolog volt, hogy az FTC megkapta az ítéleteit, az emberforrókat, és sorozatban legalább 3-at vagy 4-et, most nem tudom pontosan, elszúrta. Tehát ez visszavetett a Fradit. Mondjuk bravúr kell ahhoz, hogy ezt a stabil 2 góllal vezető Honvédet be tudják fogni. Nem minthogyha a Honvéd jó játszana, hanem gyakorlatilag azért, mert ez egy stabil csapat. És azért ők akciódúsak és emberforrókat is inkább bellövik. Igen. És most még ráadásul lehetősége van a Dominónak a 3 gólos előny megszerzésére is, hiszen kiállítás volt. Molnár emberét állították ki. Takács Attilát küldték ki. Na nézzük, mi lesz a vége ennek a fornak, kijátszották centerből. Fegyelmezetten játszanak. Sugár lövi el, Sastár mekkorát nagyszerűen védett. Igen, most gyorsan kézről kézre járatja a Dominó együttese a labdát, hogy így elfigyeltem legalábbis a magam részéről, talán a leghatározottabban és leggyorsabban, a legtöbb variációval képes a Dominó játszani az emberelőnyöket. És kevés passzhibával. Nyéki, Lehmann. 7 másodperc, tehát lassan lőni kell, egy centerbe bejátszott labda Tóthnak, kiállítás, Jégert állítják ki, és időt kér Gyöngyösi András is. Ez most megint egy lehetőség. A fölzárkózáshoz, igen. Mert most visszajöhet az, ami az előző negyedben elment a Ferencváros számára, hiszen ott 2 góllal elmehetett volna a Ferencváros, aztán lett ugye 3-3. Most viszont 3 góllal elmehetett volna a Dominó, de lehet 5-4, ha. De följöhet a be kell ugye dobni ezt az embert. Változatlanul szorossá válhat a meccs. Hát, de azért jobb a csapat, az a jobb csapat, amelyik több emberfort tud kihasználni. A Fradi nem játszik rosszul. Az egy tény, hogy meglepetés a Fradi játéka, akármi, azért nagy gólarányú vereség már nem lesz. Ha lenne, akkor összeomlott az FTC. De én úgy érzem, nem lesz, de azért a Honvéd azért biztosabb csapat, ahogy látom a mérkőzés mozgását. Egyetlen perc telt el a harmadik negyedből, forban a Ferencváros. Tiba próbálja gyorsan körbejáratni a labdát most a Ferencváros is. Lehmann, Nyéki van mellette, meg is kapta Nyéki, ő nem vállalja el a lövést. Tiba Nyékinek, Nyéki ellőtte viszont nagyon szépen bal sarokba. Villámgyors kapáslövés volt. Villámgyors. Valószínűleg ezt kérte Gyöngyösi András, hogy gyorsan járatták körbe a labdát, és hát ez meg is történt, Nyéki pedig egyből ellőtte nagyon szépen. 1 gólra olvadt a Dominó előnye. Azért azt hiszem, a bajnokság elején arról beszéltünk, hogy a Vasas és a Dominó az egyértelmű favoritja ennek a bajnokságnak, és a második vonalban, tehát a BVSC, a Ferencváros, az UTE és még talán 1-2 csapat számításba jött. Úgy tűnik, hogy ezek közül, a csapatok közül talán a Ferencváros az, amely igazából legjobban megközelíti, de azért elsősorban a Honvéd és a Vasas elrúgta magát a játékvezető szerint. Szép passz volt, nem volt abszolút. Kontrafaltot fújtak, tehát Molnár Tamásnál. Nyéki. Paján.
Katonás nézett jobbra, nézett balra, aztán jobbra Pajánnak tette, Katonás megint Paján, 10 másodperc még. Nyéki játsza be Tóthnak, és nem történt szabálytalanság, mutatja a játékvezető. Lehmann volt most bennem is Tóth. Pelle indított, piros. Tóthé a labda, Tóth Imréjé. Szabad dobás következik, 19 másodperc még van a támadó időből hátra. 5-4-es dominó vezetés. Be centerbe, kijátszott a Molnár, onnan Tóth Imre kezében van a labda. Berecki lóbál egyenlőre, Tóth kapja vissza, 7 másodperc, el kell lőni, rafinált dolog volt, nagyon. Alexander Sostár keze mellett elment a labda a lécről, visszapattant pontosan a kapus elé. Van-e megúszó ember vajon? Nincs. Lehmann. 6 az 5 ellen, mert lemaradt egy Vasas. Most Molnár, vajon ki tudja használni ezt a Ferencváros? Tiba úszott keresztbe, hogy megkaphassa. Tiba játszotta tovább a labdát, aztán Paján kapja meg. Már nincs. Molnár visszaúszott, így aztán oda az a for, ami annak következtében alakult ki, hogy Molnár ott maradt az ellenfél kapuja előtt, Paján lövését pedig hárítani tudja Pelle. Így marad továbbra is az 5-4-es dominó vezetés. Tóth Imre, nagyszerű passz, de Sugár kapja oldalra. meg, csak oldalra ment, igen, és így aztán mindenkinek megvan az emberek, kiállítás. Katonásnak a harmadik hibája ez, tehát végleg cserével Katonás így aztán el kell, hogy hagyja a medencét, és plusz még 4 méterest is kap a dominó együttese. Biros fogja majd elvégezni, pedig Katonásra nagy szüksége lenne a folytatásban is a Ferencvárosnak, és Biros be is dobja. 6-4. Hát mondhatni, hogy ez a szabálytalanság duplán áldozattal járt, mert egyrészt a legeredményesebb emberét elvesztette a Ferencváros, másrészt pedig 4 métereshez jutott a dominó együttese, és 2 gólra megint kialakulhatott a 2 gólos dominó vezetés. 3 perc 46 másodperc van hátra a harmadik negyedből. 6-4-es állás tehát. Gyöngyösi András bosszankodik, nem véletlenül, mert most ez a periódusa a találkozónak, ez egy nagyon fontos rész volt, hiszen itt visszahozhatta volna talán legalábbis a lehetőségét a döntetlennek a Ferencváros. Közben megkapta most már Nyéki Balázs is a sapkáját, tehát folytatódhat a mérkőzés. Nem lehet mondani abszolút igazságokat, de azért összetételében a Honvéd egy stabilabb csapat. Lehet csinálni egy-egy meglepetést, de azért hosszú távon mérkőzés sorozatban azért kijön a differencia. Attól függetlenül, hogy meg lehet verni akár a Vasast is, láthatod, meg a Honvédet is, de azért sorozatában kijön a differencia. Lehmann Nyéki összjáték, Tóth keze van előtte. Lehmann bejátsz a centerbe, kiállít a játékvezető. Berecki a kiállított ember, Nyéki. Neki is ez a harmadik hibája, tehát ő is végleg cserével. Lehmann kioldalra. Nyéki. Na, mit csinál vele Tiba? Visszateszi Nyékinek. Nyéki sem lőtt el, ezzel szemben ellőtte Lehmann, és ezzel 6-5. Megint szoros. A második gólját szerzi Lehmann István. Ott nincs ember. És mire a blokkoló kéz odaérne, abban a pillanatban már kapu irányába is megy a labda. Nem védhette ezt most Pelle. 6-5. Kovács István azt hiszem könnyebb mérkőzésre gondolt, mint jelen pillanatban az állás. Egyelőre várni kell. Hozzá azért, mert Tóthnak kell egy sapkát biztosítani. Rendben van, jelzi Tóth, tehát így folytatódhat a mérkőzés. 6-5-ös dominó vezetésnél szűk 3 perc van hátra a harmadik negyedből. Molnár.
Piros. Takács. Kiállítás lesz. Molnárról küldik ki az embert. Borban a dominó együttese. Kis játsza tovább. Sugár. Kis kapja meg. Piros nem lőtt el. Kis. És megint nagyon szépen kijátszva Dr. Molnár Tamásnak be centerbe a labdát. Nagyon szépen játszották ki a kapás oldalra, balkezes Kis Gergőnek. Nem. Klasszikus kihasználása volt egyébként Emberford tekintetében ez a Honvédnál, hiszen Igen. a harmadik ilyen szituáció, amikor így szerzi meg az Emberfordból Nem egy jobbkezes. a dominó. Emlékezzünk csak rá, az előző negyedben is volt egy olyan, amikor igen. Gombos játszotta be középre. Most ki játszotta be? Szerintem Kis Gergő játszotta be. Igen. És ez önzetlenségre van, mert balkezes és jól ülveszöttbe volt ő is. 2 perc, 14 másodperc, 2 gólos dominó vezetés. Lehmann, Nyéki. Tóth birkózik, középen is Tóth hátra fejelt, mutatja a játékvezető, ezért aztán a dominó jöhet. Gombos. Beúszik centerbe most Piros. Gombos próbálta volna bejátszani, de Takács nem hagyta, megakadályozta ebben. 1 perc 52 van hátra a harmadik negyedből. Szabad dobást kap közben Kis. Marad továbbra is a dominó együttesénél a labda, 17 másodperc támadóidő. Gombos. Na, mit kezd vele Bárány? 4 méteres lett. Na, A kezében volt a labda, azt mutatja a játékvezető, és ezért nem fújt. Nyéki. Lehmann. Nyéki. Lehmanné. Nyéki megint. Nagyon megy az idő, már 10 másodpercen belül. 7 másodperc még, beejtették középre oda Tóthnak, de rövid is volt, ráadásul Tóth imitált egy szabálytalanságot, az nem történt. Gombos, ez nagyon jó passz, de megint kifelé jön. Bárány át a túloldalra, Birosnak magas. Szabaddobás, Nyéki faltolt. Tóth. Centerbe Molnárnak valósággal letaglózzák, kiállítás. Lehmannt állította ki a játékvezető, aztán egy rossz passz ki a jobb oldalra. Gombos. Beúszik középre most Takács Attila. Tóth. Piros. Akkor nem lehetett lőni, kiejtette Gombos a kezéből, aztán ez már nem volt olyan jó szituáció, mint az előző. Kis Gergőről állítottak ki, centerbe volt, nem a Molnár volt. Kis Gergőről állítottak ki. 10 másodperc van hátra még a negyedből. Jó védtes, Osztár megint. És ebben a pillanatban ez az záró akkordja. Ennek a 7 percre, kedves nézők, tehát 7-5-re vezet a dominó a Ferencváros ellen, a Szónémet Balázsé. A vízben van 4 olimpiai bajnok, Sostárral együtt, és a medenceparton találtunk egy újabb olimpiai bajnokot, Kennész Györgyöt, szintén Montrealban nyertél aranyérmet. Hogy itthon sokáig a Közel-Keleten dolgoztál? Igen, Kuwaitban dolgoztam több mint 2 évig, és nyáron tértem haza végleg. Nyáron olvastam egy újságcikket, amiben amikor hazatértél, nyilatkoztad, hogy azért ez a vízilabda más, és örülsz, hogy itthon lehetsz, mert itt lehet játékot látni, és így van. Így van, hát kint tragikus a vízilabda, tehát ők ezt abszolút kettelésből csinálják, és rendkívül az amatőr szinten játszanak, úgyhogy nagyon nehéz őket motiválni. Úgyhogy öröm volt őket itt nézni, a magyar pólósokat. Mire tudtad tanítgatni azért a kintieket? Hát és az alapoktól kellett indulni a kezdettől, úgyhogy nem volt nehéz, nagyot tudtunk fejlődni rögtön, mert a semmiből ugrani nagyot azt lehet. Erről a mérkőzésről mi a véleményed?
Jó a Fradi. Igen, a Fradi nagyon jól védekezik, szoros emberfogásban egyetlen keményen játszanak, jól védekeznek, és a Honvédnál elég sok a hiba. Tehát főleg az átadási hibák, elég sok helyzetet hagytak ki, illetve akadtak el átadási hibákon. A Honvéd nem nyújtja azt, amit az előző meccseken már megszoktuk tőlük, de a Fradi is nagyon jól játszik. Tehát mindenki annyit játszik, amennyit engednek, és a Fradi rendkívül agresszívan, nagyon jól játszik. Elképzelhető, hogy a Honvédnál már azért van a hullámvölgy, mert tudat alatt már a jövő heti BL fordulóra, a BL csoportmeccsekre készülnek? Nem hiszem, hát lehet, hogy nem, de mindenféleképpen erre a mérkőzésre nagyon készültek, mint nem tehetik meg, hogy egy Ferencváros ellen, egy Vasas ellen, egy BVSC ellen, vagy akármelyik csapat ellen ne figyeljenek oda. Nyilván ez is közre játszik, hiszen előtte nagyon kemény munkát végeztek, készülnek erre a mérkőzésre, de hát minden meccs más. Köszönöm szépen, hát izguljunk végig a negyedik negyedben. És következik a negyedik negyed 7-5-ös dominó vezetésnél. Tegnap a Ferencváros 7 góllal volt jobb, a Kecskemétnél a dominó pedig 22 gólos különbséggel verte a Tatabánya csapatát, tehát igazából túl sokat nem vehetett ki ez a mérkőzés, függetlenül attól, hogy gyakorlatilag aludtak egyet a játékosok, aztán ma már medencébe kellett szállni, tehát igazából túl sokat nem vehetett ki ez a mérkőzés a játékosokból, hiszen könnyedén nyert mindkét együttes. Negyedik alkalommal is a Honvéd hozza el a labdát a ráúszásnál. Sugár. Takács. Pirosé a labda. Centerben, Bárányban most egyébként bent. És már is kiállítás. Sőt, lehetőség. Kis lövi el gól. Hát nem is lehetett elhagyni a medencét, ennyi idő alatt nem lehetett kiúszni. Nem sokat vacakolt vele Kis Gergő, 8-5 ezzel a találkozó állása. Hát igen, egy-egy döntés, bírói döntéssel le lehet egyszerűsíteni a meccset. Lehmann. Nyéki. Baján, szabaddobás. Lehmann kapott szabaddobást, 20 másodperc még a támadásból, veszélyes passz lett volna vissza Pajánnak. Nyéki bejátsz a centerben, itt is kiállítás mutatja a játékvezető. Takács Attila. Tóthról állították őt ki, tehát forban a Ferencváros 8-5-ös dominó vezetésnél megint gyorsan körbejáratott labda egyenlőre, csak elég messze vannak a kaputól még. Nyéki picit közelebb megy, és ellövi a labdát, fellevédett szépen, sarokdobás. A jobb oldalról jár, mutatja a játékvezető. Tiba. Nyéki. Lehmann. Tibáé. Éles a szög, remek bejátszás, gól, ezt nagyszerűen csinálták. Fogel Zsolt góljával 8-6. Nem az átlövőknek tették vissza a labdát, Nyékinek vagy Lehmannnak, hanem a bemozduló Fogel kapta meg végül is itt Tibától. Egyet még igazít rajta, és aztán utána rá a vízre, és úgy Pelle keze alatt be a kapuba a labdát. A kapuba. Jéger. Szabaddobás mutatja a játékvezető, és plusz kiállítás. Tibát küldik ki a medencéből neki, és ez a harmadik hibája, ez ígyszer, és aztán még lehet, hogy hozzáér, de igazából a gólt már nem tudta megakadályozni. Bárány Attila a gólszerző, és ezzel megint 3 góllal vezet a dominó, 9-6. Itt van a bejátszás, és hozzá tudott igen még Sostár érni, de a kezéről végül is a hálóba pattant föl a labda a léc alá. 5 perc, 37 másodperc van hátra, az utolsó negyedből 9-6-os dominó vezetés. Lehmann. Kosnyánszki. Lehmann. Lehmann kapott most szabaddobást, Kosnyánszki.
Ótot gyilkolják a kapu előtt, váratlanul szép gólt lőtt Hosnyánszky, a rövid sarokra lőtt el, Pelle dühöng. Igen, bevárt, azt várt, hogy beadják a Tóthnak, úgy is csinált, és utána előtte. Szép gól. 9-7 újabb akciógól, amire nem nagyon volt példa ezen a mérkőzésen, hiszen az átlagosnál sokkal több kiállítás. Igen. Sugár szabaddobást kapott. Piros. Aztán szívost a nyakánál fogva. Molnár lövi el. Új, mekkorát kellett védeni Sostárnak. Kellemetlen lövés volt. Igen. Sostár jól véd. Megint kiállítás lesz, mutatja a játékvezető. Ez szét van fújva a meccs. Szét van fújva. Hát minden esetre vért izzad a Honvéd. Úgyhogy valóban úgy néz ki, hogy ha nem is idén, de jövőre egy FTC is beleszólhat a bajnokságba, meg gondolom az BBSC is fog erősödni, fiatalok följönnek. Tehát azért 4 Újpest is elképzelhető, hogy följavul. Egy 4-5 csapat lesz az első osztályban, amelyik a bajnokságra aspiráns, akkor azért meglendül az egész. Még elképzelhető, hogy hazajön egy-két játékos Olaszországból, mert úgy hallottam, hogy a Kásás és a Benedek nem jön haza, de hát ott van még a Fodor, meg vannak OB1-ből. Tehát elképzelhető, hogy egy pezsgő vízilabda bajnokság lesz. 4 perc 51 másodperc van hátra a mérkőzésből. Biros kiállítása miatt forban a Ferencváros. Nyíki. Hosnyánszky. Közelebb úszik egy picit Takács, lóba még, aztán még tovább teszi a labdát, és remekül blokkolt. Nagyon szépen Kisgergő Lehmann lövésébe tudott beleütni, beleérni. Kovács dirigál közben a medence partján. 9-7-es dominóvezetés. Hosnyánszky kiegészül közben a dominó együttes. Abban a pillanatban, hogy Biros visszaúszik, már is elüti Lehmann elől a labdát, és a kiállított játékos, aki visszaér, megúszik a jobb oldalon. Biros vezeti egyelőre a labdát, 4-17 van hátra a mérkőzésből. Biros felnéz, bejátsza középre a labdát. Kiállítás és 4 méteres. Akkor kiállítás nem lehet, akkor csak kiállítás. Mert 4 méteres. Molnár, szívós hátra, Sugár, és aztán egy nagy lövés kis részéről, kipattan végül Sostárról. Jó védés volt. Visszaállat a kiállított játékos. Szabaddobás. 3 perc 48 másodperc van hátra a mérkőzésből. 9-7, óriási birkózás. Szinte mindenki ellen birkózik. Most nem csak a center és védője. A játékvezető közben kontrát fúj, ezért aztán a labda Ferencvárosnál. Gyöngyösi, mint a hadvezér. Cserével végleg kiállították a Molnárt. Fegyelmezetlenséggel, a bírói kiszól. És nézzük még itt Lehmann kezében a labda, én csak abban bízom, hogy még ezt az akciót meg tudjuk várni, mert most kapom a utasítást, kedves nézők. Sajnos műsoridőnk lejárt, úgyhogy ennek a találkozónak az összefoglalóját majd a Jó estét Magyarország, illetve a tények sport részében láthatják. Nézzük meg még mi lesz ebből. Lehmann lövése védve, és aztán szabaddobás következik a dominó együttese javára. 9-7, tehát 3 perc 13 másodperccel a vége előtt a dominó javára Ferencváros ellen. Egyelőre ennyit, köszönjük a figyelmüket, viszont hallásra. A közvetítés támogatója a Vestel. A közvetítés támogatta a Dréher, a vízilabda bajnokság kiemelt támogatója.